Vad Kati, a felnőtt filmek egykori Michelle vágya, a Jóban Rosszban sorozat Yvette nővére újabb területen próbálja ki magát. Az egyébként kimagasló IQ-val rendelkező Vad Kati most csupán kézügyességére hagyatkozhatott. A pult mögé állt ugyanis, hogy koktélokat készítsen egy célszerszám segítségével, ami határozottan jól állt a kezében. A pult mögött Vad Kati pörgeti és dobálja az italos üvegeket. A korábbi szexfilm színésznő pályát váltott. Ez a kettő pezsgő kié? Vad Kati egyre inkább megpróbál teljesen civil életet élni. Bevásárol, gyereket nevel és hétköznapi munkát vállal. Sziasztok! Kati hetente egyszer egy budapesti klubban méri az italt, na megkeveri a koktélt, és ha még nem is profi szinten, de már sokat tanult a szakmáról. Ez egy ilyen erdei gyümölcsös szirup, úgy hívják, hogy crème de cassis, és száraz pezsgővel lesz feltöltve. A szexfilmes világban eltöltött évek után Kati sok mindennel próbálkozott. Egy ideig játszott a Jóban Rosszban című sorozatban is, de foglalkozott szexuális tanácsadással is, és most itt a pult mögött találta meg önmagát. Nekem, aki ebbe a pultba többet tud, mint én, vagy bármelyik pultba, az nekem bálvány. Nekem ez maradt meg ilyen kislányos, királylányos álomként, hogy ez az egész, ami itt a koktélpultban történik, az egy misztikum. Az újdonsült sztárpultos élvezi a munkáját, még akkor is, ha férje ennek nem örül annyira. Pedig így ismerkedtek meg, Zoltán épp egy finom koktélt kevert neki. De azért ő nem szeretné, hogyha én komolyabb időt töltenék el ebben a szakmában. De nem csak Vad Katiból lett pincérnő, pultos vagy mixer. Anikó, légy szíves! A Nagy Ő című műsorból is ismert Molnár Anikó is a vendéglátásban helyezkedett el, méghozzá egy vidéki kaszinóban. Korábban a Magellán stábja el is kísérte őt első munkanapjára, akkor beszélt arról, miért döntött egy civil munka mellett. Naivan hittem abban, hogy hát még azért történhet csoda, úgyhogy talán a média majd fog nekem olyan lehetőséget nyújtani, hogy meg tudok belőle élni, és nem kell úgymond elaprózni magam. A vendégek persze örülnek az ismert embereknek egy-egy szórakozó helyen. Mit szólnál, hogyha bedobnánk a mélyvízbe, és akkor most kipróbálnánk, hogy működik? Az egykori celebek mostani főnökeim azt mondják, hogy nem tesznek különbséget közöttük és a nem ismert dolgozóik között. Interjú közben Kati kezében láthattak ugye ezt a fa célszerszámot, a mojito koktélhoz használják, és a menta levelet próbálják minél apróbbra összetördelni vele, hogy kinyerjék a menta ízét.